Sziasztok, Adri vagyok, ez itt pedig a Datsun mesék második része az alapjáraton. A mai tesztalanyom egy 240Z 1970-ből. A festés és a dizájn ismerős lehet, de ez valóban egy másik autó és egy másik karakter, amit megmutatok nektek a Datsun kapcsán. Ami szembetűnően más az előző autóhoz képest, az a lökhárító, hiszen ez a kiadás egy kis lökhárítós darab, illetve nem annyira lóg ki elől ez az alsó lip sem, mint az előző bemutatott verzión. Ha az autó oldalához elérkezünk, láthatjátok, hogy a JDM művek is hiányoznak, ami egyáltalán nem veszel az autó megjelenéséből, továbbra is nagyon autentikus és nagyon old school az egésznek a feelingje. Ehhez hozzátesz a korhű Rota felni, illetve a 205-60-as gumikba csomagolt kerék is egy nagyon old school rallis érzetet ad az egésznek. Ha kinyitjuk a motorháztetőt, itt is találni egy nagyon szép rendbetett motorteret. És a csodálatosan előre nyíló motorháztető mögött egy L28-as, sor 6-os 2.8-as motor rejtőzik, ami nem gyári a motortérben, az egyedül a Misi Moto hűtő. Hát igazából egy hűtőt lecserélni ajánlott, egy 50 éves hűtő nyilván nem teljesít olyan jól, mint egy viszonylag modern gyártmány. Felmerülhet a kérdés, hogy minek egy ekkora hűtő ebbe az autóba. Nos, nem feltétlenül azért van, mert 200-zal közlekednek vele megállás nélkül, vagy mert pályautó lenne. Ez egészen egyszerűen a motort és a motor élettartamát védi, illetve hát ütközéskor van minek eltörni, és nem rögtön a motort nyomja el az, ami neki megy az autónak. Tehát ez egyébként egy bevett szokás az öreg autót újraépítő és felújító emberek között. Én még nem nagyon láttam olyan autót, amiben a gyári hűtőt hagyták volna benne, még akkor sem, ha oldtimer, ugyebár kivéve, ha OT-s az autó, akkor minden gyárira kell visszaalakítani. Nos, meg is érkeztünk az autó belterébe, ahol szintén minden éppen hogy csak hajszál híján, de a gyárira van visszaalakítva, tökéletes és hibátlan bőrfelületek mindenhol, illetve csodálatosan rendbetett műszerek, szépen visszapolírozott krómfelületek, tehát egy kívül-belül rendbehozott autóról van szó ismételten, viszont az előzőtől eltérően ebben az autóban már van szervó, mint ahogy azt láthatjátok, nagyon könnyű tekerni az egyébként Nardira cserélt kormány. Nekem egyébként ez az autó sokkal jobban tetszik, mint a zöld, és ennek egyetlen egy oka van, hogy ezt könnyű vezetni. Tehát ebben már megvan az embernek az új autós érzete, nagyon-nagyon sokat dob, és tényleg nagyon-nagyon sokat rak hozzá a vezetési élményhez az, hogy mindent ugyanolyan könnyű kezelni, mint a modern autókban. Nincs már meg benne ez az 50 éves, kicsit ilyen teszetosza, nehezen forgatható és nehézkes érzet, ami szerintem egy nagyon jó döntés volt a tulajdonos részéről, ugyanis tökéletesen használható napi autónak így a 240Z. Maga az egész autó könnyebben kezelhető, mint a zöld volt, ami teljesen korhű, hiszen a futómű is egy kicsit fel van tuningolva egy-két újdonsággal, ilyen például a gázos gátló, ami már sokat hozzátesz a menetkomforthoz. Egy tökéletes utcai autó az, amiben ülök, bár vannak versenytulajdonságai is, ugyanis nagyon-nagyon jól kanyarodik, nagyon jó az úttartás, tényleg olyan, mintha sínen húznának, de hát ugyebár ezt már elmondtam a zöld esetében is nektek, hogy ezek az autók arra vannak kitalálva, hogy élvezd. Abszolút nincsen szükség arra, hogy nagyon gyorsan menj vele, mert anélkül is tök jó feelingje van az egésznek. Az L28 generálta közel 160 lóerő, tökéletesen elegendő, még egy ilyen szűkös pályakörülmény között is, de utcán meg főleg. A rengeteg lóerő helyett viszont van élmény, ugyanis a hang, igen gyerekek, ennek a 6 hengeresnek a hangja az, ami
teljesen elviszi az embernek a kedvét és a hangulatát egy annyira jó és izgalmas irányba, hogy nem lehet betelni vele. Ami még a beltérben változott, és a szemfülesek már észrevehették, hogy nem a gyári ülésekben ülök, ugyanis ezek egy korabéli Porsche Boxsterből vannak átültetve ebbe a Datsunba. Nekem egy kicsit magas az ülés pozíció, én simán elviselném, ha valamivel mélyebben lenne, viszont kétség sem fér hozzá, hogy így nagyon kényelmes, és hát ugye könnyen állíthatóak az ülések is. Ha tehetitek, próbáljátok ki egyszer valahol, ha nyílik rá alkalmatok, mert ez zseniális egy kis kocsi. Nos, ez lett volna az 1970-es évjáratú egyedi festéses Datsun 240Z. Köszönöm szépen, hogy ismét velem tartottál. Ha eddig nem tetted volna, akkor iratkozz fel a YouTube csatornánkra, kövess minket az Instagramon és lájkolj a Facebookon. Sziasztok!